Sziasztok! Ebben a videóban szeretném megmutatni, hogy mi a különbség egy komputeres varrógép között és egy mechanikus varrógép között. Mechanikus gépeken mindent kézzel kell beállítanunk mechanikus gombokkal, vagy fejből vagy a kézikönyvből kell tudni a megfelelő beállításokat, mint például az öltéshosszúság, az öltésszélesség, vagy akár, hogy melyik programhoz melyik varrótapat használjuk. Ezzel szemben viszont a komputeres gépeknél, ha bár sokkal többet tud a varrógép, mégis egyszerű lesz a kezelése, mert amikor kiválasztjuk a megfelelő varróprogramot, akkor a gép automatikusan beállítja ezeket, tehát az öltéshosszúság és öltésszélességgel nincs tennivalónk. Ez az alapvető különbség a komputeres és a mechanikus gépek között. Ezen felül van még nagyon sok kényelmi funkció, mint például a tűpozícióállítás, a végsebességállítás, a start-stop gomb, vagy akár a memória, amiben különböző betűket vagy díszítő mintákat lehet tenni, és akkor egyedi mintasort lehet vele készíteni. Ezek a funkciók nagyon egyszerűnek tűnnek, de nagyon hasznosak, meggyorsítják a varrást, és sokkal szebb lesz a végeredmény. A tűpozícióállításnak fontos, hogy nem vízszintes pozícióállításról beszélünk, hanem függőleges tűpozícióállításról. Mechanikus gépnél jobb kézzel mindig tekergetni kell a kézikereket, ugye, hogyha fordulni szeretnénk, akkor le kell vinni a tűt, az anyagot ki kell venni a tű alól, a talp alól, akkor föl kell emelni a tűt. Hát jobb kézzel mindig forgatni kell a kézikereket. Komputeres gépeknél ez egyetlen gombnyomással megoldható, illetve automatikusan a gép ott fog megállni, tehát alsó vagy felső pozícióban, ahol szeretnénk. A következő az automata elvarrás. Mechanikus gépeken egy visszavarró kar segítségével mechanikusan varrunk el, vagy sikerül 2-3 öltéssel szépen egyenletesen elvarni, vagy nem, viszont a komputeres gépeknél a gombnyomásra egy pontban 2-3 öltéssel el fogja varni a varratot, tehát minden elvarrás szép egyforma lesz. Nagyon praktikus még a start-stop gomb. Vannak olyan műveletek, mint például a gomblyukazás, vagy egy stoppoló program, vagy egy egyedi díszítő mintasor, ahol a gép tudja, hogy hol kell befejezni a varrást, és úgy be is fogja automatikusan fejezni. Tehát a start gombbal indítjuk el ezeket a programokat, akkor a gép automatikusan be is fejezi a varratot, és el is varja. Ezekben a gépekben van még memória. A memóriába el lehet menteni speciális díszítő mintákat. Ezeket a díszítő mintákat csak komputeres gépek tudják megcsinálni, szép körvonalas vagy akár keresztemes minták is lehetnek. Mechanikus gépek azok csak szaténöltéseket tudnak csinálni. Ha memóriába teszünk díszítő mintákat, akár még tükrözés funkció is van, és akár egy szép mintából ezzel a funkcióval lehet nagyon szép ide-oda tükrözött mintát csinálni. Ezekben a gépekben van többféle betűtípus. Ezeket a betűket memóriába lehet tenni, és egyedi saját szöveget, monogramot vagy nevet lehet kivonni a gépekkel, sőt a betűket akár lehet kombinálni díszítő mintákkal is. Mechanikus gépek általában egyféle normál gombjukat csinálnak, 4 lépésből vagy 1 lépésből. Ezzel szemben a komputeres gépek viszont akár 8-10 féle gombjukat is csinálnak, mint például a szemes gombjuk, az íves végű gombjuk, rugalmas kötöttárus gombjuk, és ez természetesen mind 1 lépésből automatikusan, és a gombjuknak a végén be is fejezi a varratot, és el is varja. Némely komputeres gépben már szálvágó is van. Ez a szálvágó annyit tesz, hogy mindkét szálat, tehát az alsó és felső szálat leviszi alulra, ott körülbelül 3-4 mm-t hagy és elvágja. A következő indulásnál pedig szálvágás után nem kell kihúzni a tűből a cirnát, hogy meglegyen ez a 10-15 cm kezdőszál, hanem egyből alá lehet tenni az anyagot, és lehet indítani a varrást. Mechanikus gépekben is van beépített szálvágó, de nem mechanikus, nem automata, hanem egy kis kés mögé kell húzni a szálat, ami elvágja. Mechanikus gépeken az öltés hossz és öltésszélességállítás külön gombokkal állítható. Fokozatmentesen ugyan, de nem látjuk a pontos méretet. A komputeres gépeken plusz-minusz gombbal lehet állítani, és a kijelzőn látjuk, hogy hány milliméter hosszúságra állítottunk be, akár 10 mm pontosságra be tudjuk állítani az öltés hosszúságot és az öltés szélességét is. A varrótalp megemelése még egy nagyon fontos dolog. Kijelzős gépeken van egy úgynevezett beépített térnevelő funkció. Térrel tudjuk megemelni a
kézzel tudjuk fogni az anyagot és vezetni varrás közben, nem kell elengedni és hátrányolni a talpemelők ahhoz, mint egy mechanikus gépen. Magasabb kategóriás komputeres gépeken ez a talpemelés akár automata is lehet, vagy gombnyomásra, vagy pedig automatán, mint a sor végén megemeli a talpat. Bizonyos komputeres gépeken a számfeszítés is automata, olyannyira, hogy esetleg érzékeli a gép az anyagnak a vastagságát, és ehhez képest lazábbra vagy erősebbre veszi a számfeszítést. Nagy vonalakban ez a különbség egy mechanikus és komputeres gép között. A következő részben még sok érdekességet fogunk megmutatni. Sziasztok!